A magyar politika mindig is meghatározó módon alakította a közvéleményt, amikor egy-egy politikus, államférfi vagy éppen honatja tett egy kijelentést, amely a magyar társadalom egy részére, vagy jelentős hányadára, vagy éppen túlnyomó többségére olyan hatást gyakorolt, ami egyértelműen a lakosság tetszését vagy nem tetszését váltotta ki. Különösen azok a kijelentések alakították a történelmi tudatot, amelyek jellemzően olyan retorikai szófordulatok voltak, amik újraértelmezték, átértelmezték vagy egyenesen meghamisították egy múltbeli esemény emlékét. A kormányzati forrásból finanszírozott múzeumi és oktatási kezdeményezésekről elmondható úgy általánosságban, hogy olyan narratívák tolódtak erősen kormányzati álláspont irányba, ami a történelmi összefüggések leegyszerűsítéséhez vagy bizonyos bűnök relativizálásához vezetett. Ezekben közreműködhetnek kormányközeli kutatóintézetek, múzeumok, valamint az oktatás teljes körű központosítása és a tankönyvek átírása. Amikor az állam kontrollálja az emlékezet tereit és a tankönyvi történetpolitikai döntéseket, fennállhat annak veszélye, hogy a történeti kutatás függetlensége sérül, és a komplex történelmi felelősségek politikailag használható narratívákká egyszerűsödnek. Több nemzetközi elemzés és cikk is foglalkozik ezzel a jelenséggel szerte a világban. Ebben a videóban olyan történelemhamisító kijelentéseket, történelmi tévhiteket fogok nektek bemutatni, amiket a Fidesz-KDNP politikusai jelentettek ki, vagy tettek meg ennek fényében. A jelenséget szigorúan szakmai szemmel fogom vizsgálni történelemtanárként. Tartsatok velem! Csak a németek. 2014-ben állította fel az Orbán kormány Budapesten a Szabadság téren a német megszállás áldozatainak emlékére készített emlékművet. Már önmagában az emlékmű neve is egy olyan erős állítás, miszerint a szobor a német okkupációt és a megszálló csapatokat tekinti kizárólagos bűnösnek Magyarország német megszállását követően a zsidóság deportálásával kapcsolatban. Ezzel szemben a nemzetközi holokauszt kutatás is egyértelműen bizonyította már, hogy 1944-ben nem csak a németek, hanem a magyar állami szervek is tevőlegesen részt vettek a zsidók gettósításában, deportálásában, és ez nem német nyomásra történt. A II. Világháború után pont ezért került sor a magyar királyi csendőrség megszüntetésére, mert mint rendvédelmi szerv nem csak részt vett benne, de a csendőrök egy jelentős része súlyosan vissza is élt a hatalmával. Számos történész, kritikus, újságíró szerint a szobor torz narratívát épít. Gulyás Gergely miniszterelnökséget vezető miniszter és a kormány több szóvivője és politikusa hangsúlyozta, hogy a tömeges deportálások a német megszállás után kezdődtek, ami részben igaz, de a formulázás könnyen azt az értelmezést adja, hogy a magyar államnak semmilyen szerepe nem volt. Bár 1944. márciusában a német megszállás volt a deportálások gyors, rendszerszerű végrehajtásának közvetlen katalizátora, a magyar állami szervek, a rendőrség, csendőrség, a helyi közigazgatás aktív közreműködésével zajlottak a gettósítások és a vonatok felrakodása, ezért a csak németek narratíva torzíthat. Nagy Imre elmozdítása. A Szabadság tér eklektikus emlékművek és emlékművek tömkelege, amelyek a közelmúltbeli magyar történelmi események korszakait mutatják be. Ezen a kis téren mindössze egy kőhajtásnyira a legendás budapesti parlament épületétől Magyarország elmúlt 100 évének tanúi állnak ott. Orbán Viktor miniszterelnök és a konzervatív Fidesz a 2010-es megválasztása óta szisztematikusan átalakította a magyar politikát. Az átfogó kormányzati változások mellett Orbán egy új küldetésbe is kezdett, hogy részben újraértelmezze Magyarország történelmét, hogy az megfeleljen a jelenlegi politikai igényeknek. Orbán Viktor például kijelentette, hogy az 1956-os magyar forradalom egyik meghatározó alakját, Nagy Imre miniszterelnököt el kell felejteni. Ironikus módon Nagy Imre egykor olyan személyiség volt, akit a fiatal Orbán a karrierjét megindító 1989-es beszédében Nagy Imre újratemetésén az utolsó felelősségteljes magyar vezetőként magasztalta őt. Ott Orbán elítélte a politikusok képmutatását, akik most úgy sietnek megérinteni a nagyhoz hasonló forradalmárok koporsóit, mintha azok szerencsehozó talizmánok lennének. Valamint azt is kijelentette, hogy egykor arra kényszerítettek minket, hogy olyan könyvekből tanuljunk, amelyek meghamisították a forradalmat. A Fidesz vezette Nemzeti Emlékhely Bizottság úgy döntött, hogy Nagy Imre szobrát a Szabadság térről egy kevésbé központi, Duna menti helyre helyezi át.
A tér rekonstrukciójáért felelős cég azzal indokolta a döntést, hogy a cél a tér 1945 előtti szovjet megszállás előtti megjelenésének újrateremtését valósítsák meg, míg Orbán kritikusai azt válaszolták, hogy ez csak eltörli a szovjet megszállás valóságát. Más kritikusok szerint ezzel akart kedvezni Orbán Viktor az orosz külkapcsolatok felé. Nagy Imre bronzszobra eredetileg a Vörös Hadsereg emlékműnek állt háttal, és a tekintetét a parlamentre szegezte. Az emlékmű eredeti elhelyezése a Vörös Hadsereg emlékműve és a parlament épülete között nem csupán a rendelkezésre álló fizikai hely kérdése volt, ugyanis Nagy Imre reformpárti szocialista identitását tükrözte, aki a kemény vonalas kommunista uralom megszüntetésével igyekezett áthidalni a szakadékot Magyarország múltja és jövője között. Nagy Imre volt ráadásul az a miniszterelnök, aki az 56-os forradalom hatására egy új kormányt alakított, demokratikus reformokat és a harcok végét ígérve. A forradalmat és a szabadságharcot végül szovjet tankok verték le, Nagy Imrét pedig 2 évvel később titkos kivégzés keretében felakasztották, és arccal lefelé temették el egy jelöletlen sírban. Nemzeti hősként csak 1989-ben a szovjet uralom bukása után alapozták meg örökségét, és az emlékére 1996-ban emelték a szobrot a Szabadság téren. A szobor korábbi helyszínének kiválasztása tehát nem csak esztétikai, hanem szimbolikus okokra vezethető vissza. A Nagy Imre szobrot ma egy kevésbé központi helyre, a Jászai Mari térre, a Margit híd közelében lévő gyalogútra helyezték át. Áldozatszerep. 2018. szeptember 7-én rendelettel a kormány az egységes magyarországi izraelita hitközség a 3 regisztrált zsidó csoport egyikének tulajdonába adta az új múzeum, a Sorsok Háza tulajdonjogát. Az állandó kiállítás, amelyet az EMI kormányzati támogatással kezdett felállítani, Schmidt Mária történész koncepcióján alapult, aki történetesen Orbán Viktor miniszterelnök politikai szövetségese. A Sorsok Háza személyes történeteket felhasználva kezdte bemutatni az 1938-48-as időszakot Magyarországon, különös tekintettel a gyermekekre, valamint időszaki kiállításokat és oktatási programokat is tartalmaz. A 2014-ben már bejelentett projekt azonban bírálatokat váltott ki az izraeli Yad Vashem, a Holokauszt Világemlékezet központjából, Robert Rosett Yad Vashem könyvtárának igazgatója pedig kijelentette, hogy a múzeum koncepciója a korszak magyar vezetőinek szerepét és felelősségét teljesen elkerüli a múzeum tematikájából, és a hétköznapi magyar állampolgárok szerepét is kihagyja a zsidó deportálások történetéből, vagyis a Sorsok Háza történelmet hamisít. Habár az EMI vezetője, Köves Slomó rabbi azt mondta, hogy a múzeum továbbra is nyitott mások, köztük a Yad Vashem javaslataira, hozzátéve, hogy a koncepciónak eddig csak a fele készült el. Magyarországon a zsidó kiközösítése és diszkriminációja Horthy Miklós kormányzó irányítása alatt kezdődött jóval a II. Világháború előtt, de különösen már akkor, amikor az ország a náci Németország szövetségese volt. 1944-ben a németek megszállták Magyarországot, hogy megakadályozzák az átállást, és mindössze 8 hét alatt a hatóságok közreműködésével deportálták a magyarországi zsidóságból több mint félmillió főt, és több tízezreket gettósítottak, valamint ott töltek meg embereket. Az elkövetők többsége magyar volt és nem német. A Sorsok Háza projekt megvalósulása nem csak szándékosan áldozatszerepben próbálta bemutatni Magyarországot a II. Világháborúban, de mellette a zsidó közösségeket is megosztotta ebben a kérdésben. 1956 és Brüsszel. 2023. október 23-án Orbán Viktor miniszterelnök az 1956-os forradalom és szabadságharc emléknapján beszédében Magyarország Európai Uniós tagságát több mint 4 évtizedes szovjet megszálláshoz hasonlította. A beszédét Veszprémben mondta egy válogatott belépési engedéllyel rendelkező csoport előtt, és azzal vádolta az EU-t, hogy egy olyan liberális demokrácia modell rákényszerítésével próbálja megfosztani Magyarországot identitásától, amelyet szerinte a magyarok elutasítanak. Valamint azt is, hogy Brüsszel, az EU tényleges fővárosa olyan módszereket alkalmaz Magyarország ellen, amelyek a moszkvai szovjet uralom idejére emlékeztetnek. Orbán többször vont párhuzamot a szovjet megszállás és a jelenlegi brüsszeli EU-s nyomás között, azt sugallva, hogy az EU a szuverenitástól fosztó, egyenértékű megszálló intézmény. Ennek a torzító narratívának adott teret Deutsch Tamás képviselő is, aki rendszeresen dicsérte az 1956-os forradalmat. Ugyanakkor az EU-val vagy brüsszeli intézményekkel kapcsolatos retorikájában időnként olyan túlzó történelmi párhuzamok jelennek meg, mint például a megszállás, a gestapó típusú képek, amelyek relativizálhatják az 1956-os események konkrét történelmi jellegét. Az 1956-os forradalom története nagyon összetett, mely belső ellenállásból, fegyveres harcból,
valamint a szovjet katonai intervencióból és a megtorlásból állt. Az események dicsőítése önmagában rendben van, de a történelmi analógiák és a múlt relativizálása téves következtetésekhez vezethet. A kevert fajok. Orbán Viktor miniszterelnök 2022-ben Erdélyben tartott beszédében bírálta a nem európaiakkal való keveredést. Orbán a migrációról és demográfiáról szólva olyan kijelentéseket tett, amelyeket többen faji alapú retorikaként értelmeztek. Mondandójában például ellenezte, hogy Európa kevert néppé váljon. A múlt politikai értelmezésében a hasonló retorika gyakran történelmi téves állításokra támaszkodik, ilyen például az idealizált homogén nemzetkép, és veszélyesen relativizálhatja a rasszizmus és a kirekesztés történeti következményeit. A megjegyzés széles nemzetközi felháborodást váltott ki, Orbán beszédét ostobaságnak és veszélyesnek nevezve a Nemzetközi Auschwitz-i Bizottság felszólította az EU-t, hogy továbbra is távolodjon el a magyar miniszterelnök rasszista felhangjaitól. Az apró család. 2024-ben egyes sajtóorgánumok többször azzal vádolták Dobrev Klárát, hogy 1956-ot és a Nagy Imre emlékezést politikai célokra használja, és hogy családi múltjához kötődő állítások révén el akar mosni bizonyos történelmi felelősségeket. A vádakat például Dajs Tamás és a kormánypárt, illetve hozzájuk kapcsolódó oldalak fogalmazták meg. Dobrev Klára anyai nagyapja ugyanis Apró Antal kommunista politikus volt. A Dobi kormány építőanyagminisztere 1953 és 1956 között a Magyar Népköztársaság minisztertanácsának elnökhelyettese, és az 1956-os forradalom alatt a második Nagy Imre kormány tagja lett, azonban Nagy Imre miniszterelnököt elárulva személyesen felügyelte a kormányfő koncepciós perét. Így 1957-től egészen 1971-ig újra elnökhelyettes lett, és 1984-ig az országgyűlés elnöke volt. A történeti források tehát megmutatják, hogy Apró Antal valóban szerepet töltött be a rendszerben, de a történet sokszor összetett és nem egyértelmű. Sok elemzés rámutat, hogy a politikai vitákban a családi múlt felemlegetése gyakran érzelmi politikai eszköz, nem pedig tudományos cáfolat. Dobrev Klára rendszeresen részt vesz 1956-os megemlékezéseken, és politikai kommunikációjában történelmi példákat hoz. Meggyőződése szerint ez az emlékezet ápolása és a demokrácia melletti kiállás. Egy ehhez hasonló helyzet merült fel korábban Toroczkai László, a Mi Hazánk mozgalom politikusa esetében is, akiről időközben kiderült politikai ellenfelei számára, hogy a dédapja az a Tucsek Gusztáv Vazul volt, aki az 1956-os forradalom és szabadságharc leverését követően bíróként nagyszámú halálos ítéletet hozott, és olykor Tucsek vérbírónak is nevezték őt. Habár Toroczkai jelezte, hogy erkölcsileg meghatározza munkáját ennek a történelmi emlékezetbe beágyazott stigmának a lefejtése, de családfa kutatás keretében igazolni is tudta, hogy felmenői a horogszegi Szilágyi családtól származtatják magukat, így technikailag Toroczkai László Szilágyi Mihály kormányzóval és Hunyadi Mátyás magyar királlyal is rokon. Habár ez a tény nem említhető a másikkal egy mérőszalagon, azt mindenképp fontos történelmi szempontok alapján kijelenteni, hogy jogilag egyetlen leszármazott sem felelős az ősei tetteiért, és ezért nem lehet őt számon kérni semmilyen formában. 1956. Harc nélkül. Egyes politikai megszólalások azt sugallták, hogy Magyarország történelme egyoldalúan a külső elnyomásra korlátozható, például vitatható közlések hangzottak el arról, hogy 1956-ra másként kellene emlékezni, vagy hogy Magyarország nem harcos megoldásokkal járt volna jobban. Orbán Balázs, aki csupán névrokona Orbán Viktor miniszterelnöknek, de a kormányfő tanácsadója, a podcastjában azt mondta, hogy Volodymyr Zelenszkij ukrán elnök felelőtlen döntést hozott azzal, hogy úgy döntött, katonailag megvédi országát, miután Moszkva 2022. februárjában megindította teljes körű invázióját. Azt mondta, hogy Magyarország az 1956-os szovjetellenes felkelésből, amelyet végül a Vörös Hadsereg vert le, akár 3000 civil halálát okozva és Budapest nagy részét elpusztítva megtanulta, hogy az értékes magyar életekkel óvatosan kell bánni, ahelyett, hogy felajánlanák őket a védelemre. Minden országnak joga van eldönteni a saját sorsát, jelentette ki Orbán Balázs. Valamint azt is, hogy az 56-os helyzet alapján a magyarok nem tették volna azt, amit Zelenszkij elnök tett 2,5 évvel ezelőtt, mert az felelőtlen volt. A kijelentést heves ellenzéki kritika, valamint heves társadalmi reakció fogadta. A kijelentés súlyosan sértette az 1956-os forradalmárok, szabadságharcosok emlékét.
Történeti forrásokból ismert, hogy az 1956-os eseményekben széles körű belső cselekvés, ellenállás, brutális megtorlás zajlott. Az esemény leegyszerűsítése a valós történelmi dinamika és a résztvevők döntéseinek súlyát torzítja. Trianon és a liberálisok. Semjén Zsolt miniszterelnök helyettes, a KDNP politikusa jelentette ki azt, hogy egy ív vezetett el Trianonhoz, a liberális Jászi Oszkártól kezdve. Semjén többször úgy beszélt Trianon okairól, mintha az elsősorban belső liberális asszimilációt és magyar becsmérlést előidéző szereplők műve lett volna. A történeti konszenzus szerint a Trianon-szerű területvesztést elsősorban a monarchia első világháborús veresége, a központi hatalmak összeomlása, az antant politika és az új nemzetállami igények okozták, komplex katonai, diplomáciai és etnikai okok álltak fenn, nem magyarázható egyetlen liberális média hadjárattal. Novák Katalin korábbi köztársasági elnök és egykori fideszes politikus Trianonról, nemzetegyesítésről és a nemzeti megmaradás retorikáról tett kijelentései gyakran idealizálták a homogén nemzetképét. Ez a narratíva hajlamos elbagatelizálni viszont a történelmi okok sokrétűségét, például az 1918 és 1920 közötti nemzetközi hatások és a katonai vereség szerepét. A politikai retorika és a történeti okok közti különbséget kutatások is hangsúlyozzák. Holokauszt relativizálás. Balogh Zoltán képviselőtársával, Lezsák Sándorral 2008-ban szólalt fel Prohászka Ottokár katolikus püspök szobrának avatásán. Ez a klérikus hasonlította a zsidókat a poloska járványhoz, és 1919-ben felszólította Magyarországot, hogy védekezzen egy ravasz, hitetlen és erkölcstelen faj tombolása ellen. Míg Lezsák dicsérte Prohászkát, amiért felemelte szavát a kozmopolita élősködő elem megfékezéséért, Balogh emlékeztette a jelenlévőket, hogy szükség van a keresztény hit védelmére, mert ha hagyjuk, hogy elvegyék tőlünk, akkor mi magyarok csak biológiai értelemben fogunk fennmaradni. 2009-ben Balogh Zoltán azt mondta a Nobel-díjas Elie Wieselnek, hogy a magyarok nem fogják eltűrni, hogy a zsidó emberek szenvedéseit arra használják fel, hogy eltereljék a figyelmet országunk nehéz problémáiról. Magyarország zsidók tömeges deportálásáért való felelősségével kapcsolatban Balogh Zoltán kijelentette, hogy a nemzet folyamatosan védekezik a hamis vádak ellen. A kritikák szerint Balogh Zoltán egyes megnyilatkozása a hősök és áldozatok kettősségét kiemelve eltolta a hangsúlyt a történeti felelősség egyértelmű feltárásától. Bajer Zsolt Fidesz közeli publicista több publicisztikájában és beszédében olyan megfogalmazásokat használt, amelyeket kritikusok és a bíróságok is antiszemitának, illetve holokauszt ellenes uszításnak minősítettek. Ilyen volt 2013-ban a Daniel Cohn-Benditet és Schiff Andrást bűzlő végtermékként apostrofáló, és a zsidóságnak az orgoványi erdőben történt teljes kiirtásának hiánya miatt sajnálkozó cikke, de még ugyanezen év elején a cigányokra tett sértő kijelentést, amiben undorító, kártékony állatoknak nevezte őket. A széles felháborodást okozó publikációk hatására a megjelentető magyar hírlapot 5 nagyobb cég is bojkottálni kezdte. Az ilyen szövegek nem csak erkölcsileg aggályosak, de torzítják a történelmet, a holokauszt tényét, a felelősök körét, és gyakran relativizálják a magyarországi állami egyéni részvétel tényét. A magyar és nemzetközi jogi, civil reakciók, illetve jogerős ítéletek is jelzik, hogy ezek a kijelentések erősen problémásak. Balogh Zoltán emberi erőforrások minisztere egy rendkívül sértő kijelentést tett a Kossuth Rádióban 2014. augusztus 3-án, az Auschwitz-i romatábor felszámolásának évfordulóján. Kijelentette, hogy Magyarországról nem deportáltak romákat a II. Világháborúban, hanem az Ausztriában történt. Valamint arra kérte a cigány származású barátait, hogy a zsidóság áldozat szerepét nehogy átvegyék és ezzel identifikálják magukat. Ezzel nem csupán relativizálta a holokausztot, de tagadta a magyarországi porajmos, vagyis a cigány holokauszt megvalósulását, létezését, és annak minden rémtettét, ami Magyarországon történt. Trócsányi László igazságügyi miniszter 2018-ban tett kijelentésében mérsékeltebb álláspontot képviselt a holokauszttal kapcsolatban. Trócsányi szerint a magyar nagyon homogén nép. Látta már a beilleszkedés nehézségeit néhány nyugat-európai országban, és Trócsányi zsidókkal kapcsolatos kijelentése látszólag ellentmondásban volt Orbán Viktor néhány korábbi kijelentésével is, aki 2018 márciusában azt mondta, egy olyan ellenséggel harcolunk, amely különbözik tőlünk, nem nyílt, hanem bujkál, nem egyenes, hanem ravasz, nem becsületes, hanem aljas, nem nemzeti, hanem nemzetközi, nem hisz a munkában, hanem a pénzzel spekulál, nincs saját hazája, de úgy érzi, hogy az egész világ az övé.
Trócsányi bevándorlásról és identitásról szóló beszédei gyakran nacionalista történeti elemeket is használtak, emellett korábban lettek kritizálva megfogalmazásai a romák társadalmi helyzetének kontextusában. A történelmi, etnikai viták leegyszerűsítése a legtöbb esetben a társadalmi feszültségeket is erősítheti. Varga Judit igazságügyi miniszter hivatalos emlékezetpolitikai kommunikációkban résztvevő szereplőként gyakran használt kormányzati narratívákat a holokauszt és emlékezetkérdésekben. A kritikusok szerint ezek időnként közelebb álltak a külső ellenség, illetve áldozatszerep hangsúlyozásához, mint a történeti felelősség teljes feltárásához. A hivatalos kormányzati kommunikáció és a független kutatás közötti feszültséget több elemzés is kiemeli. Horthy-kultusz. 2017. június 21-én Orbán Viktor miniszterelnök egy nyilvános ünnepségen kijelentette, hogy a magyar nemzet az 1920-as és 1930-as években néhány kivételes államférfinak, mint Horthy Miklós kormányzónak köszönhetően tudott fennmaradni. Horthy, aki 1920 és 1944 között volt magyar államfő, kivételes államférfiként való bemutatása a történelmi tények durva eltorzítása. Ez sérti a holokauszt áldozatainak és túlélőinek emlékét, és ismét megakadályozza a történelemmel való őszinte szembenézést. A Horthy korszakra vonatkozó kutatások és a nemzetközi emlékezetpolitikai szervezetek hangsúlyozzák, hogy Horthy alatt antiszemita törvények születtek, és a magyar állami szervek részt vettek a zsidók üldözésében, deportálásában. A rehabilitáció ezért történeti torzításhoz vezethet. Zsolti bácsi. Semmén Zsolt miniszterelnök helyettes 2025. szeptember végén felháborodottan reagált a parlamentben Arató Gergely, DK-s politikus kérdésére. A Szőlő utcai javítóintézet pedofil ügyének érintettjére kérdezett rá az ellenzéki képviselő, ugyanis a sajtóhoz eljutott információk szerint a javítóintézetes gyerekeket egy magasrangú politikus környékezte meg, aki Zsolti bácsinak hívatta magát. Arató azt akarta megkérdezni Semméntől, hogy ő tudja-e, hogy kicsoda az a Zsolti bácsi. Semmén Zsolt a lehető legindulatosabban elutasította a kérdést, amit magára vett annak ellenére, hogy Arató Gergely nem jelentette ki a parlamentben egyáltalán, hogy szerinte Semmén Zsolt és az a bizonyos Zsolti bácsi egy és ugyanazon személy lenne. Semmén kijelentette, hogy ilyen aljasság a magyar politika történetében a rendszerváltás óta nem volt. Ennél a mondatnál Orbán Viktor miniszterelnök is megrázta a fejét, ugyanis Semmén Zsolt megkérdezésén felül korábban Jánbor András országgyűlési képviselőt meg is vádolták pedofíliával, és pert is nyert az Origóval szemben. De ha a magyar politika történeti botrányokat szeretnénk látni, ami meghalad egy kérdést, amit egy országgyűlési képviselő személyes támadásnak vett, akkor fel lehetne sorolni a rendszerváltástól kezdődően a taxisblokádot, a söjtöri ebédet, az összödi beszédet, Schmidt Pál korábbi köztársasági elnök plágiumbotrányát, a napot, amikor Simicska Lajos egyetlen trágár kifejezéssel jellemezte Orbán Viktor miniszterelnök személyét, a bicskei pedofil botrányt és vele együtt K. Endre kegyelmi ügyét, de még lehetne folytatni a sort. Ugyanakkor, ami az országgyűlési retorika változását illeti, a rendszerváltás óta soha nem tapasztalt mértékben romlott a szónoki beszédek, interpellációk minősége. Legtöbbük már a retorika szabályainak egyáltalán nem felelnek meg, és nélkülözik azt, hogy a magyar nyelv ékes használatát öregbítse. Ha megnézzünk egy rendszerváltás utáni felvételt és összehasonlítjuk a közelmúltbeli parlamenti vitákkal, ég és föld a különbség. Ez mind-mind a magyar politika történet botránya és kudarca, míg egy feltett kérdésre való megsértődés és indulatos kikelés nem az, főleg ha a sértett nem csak elmondása szerint, hanem valóban ártatlan is, és ilyen retorikai eszközökkel akarja megvédeni az igazát, ráadásul úgy, hogy eltörpíteni kíván minden olyan botrányt a rendszerváltásig visszamenőleg, aminek jelentős politikai, társadalmi és gazdasági következménye volt. Ezzel Semmén Zsolt voltaképp relativizálta a közelmúltbeli botrányok súlyosságát és azok közéleti hatását. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessen minden közösségi oldalon, Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor ezt a YouTube csatorna tagsági feliratén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!